Sziasztok, üdvözöllek benneteket! Ma egy kedves vendégem beállt derékkal keresett fel engem. Túl vagyok a bemasszírozáson, de még mindig nagyon szépen látszik, hogy ezen a részen, mint hogyha így összehúztuk volna a bőrt, behúzódás van. Hát ez a lumbalis 4-es 5-ös, a szokásos fájdalom helye, ezen felül érzékeny neki a csípője. Ugye ezt tudjuk, hogyha derékfájás van, akkor kezelünk csípőt is mellé, teljes hátat és nyakat is. Most megmutatom nektek a nyakat, hogy fogom kezelni. Oké, kedves vendégem arra a felére fordította a fejét, amerre neki kellemetlenem. Átjövök én is erre az oldalra. És megnyújtjuk egy kicsit a nyakát. Nagy levegőt veszel. És kifúj. Ugyanezt megcsináljuk a másik oldalon, és ott is meg kérlek a fejed. Járj, csak most. Igen, ilyenkor nehezebben. Nagy levegő. És kifúj. Ez is húzódik. Ez jó faj. Fáj? Hamaz. Aha. Nagy levegő. És kifúj. Oké, folytatjuk a nyaknyújtást, hanyat fekve is. Milyen érzés? Elég rossz. Rossz? Oké, nagy levegőt veszel. Kifújod. Húzódik. Jó. Lélegzel közben. Ugye a nyaknyújtásra azért van szükség, hogy utána a csípőt és a derekat tudjuk kezelni. Mert a kettőt mindig együtt kezeljük. Hol fáj? Csípő? Derék. Ringatlak? Akkor is fáj? Nem. Érzem, hogy van, tehát húzódik magyarán. Oké. Engedlek egy kicsit. Tehát a derék. A csípő rész, nem tudom. Oké. Nagy levegőt veszel. És kifújod. Húzódik? Esetik. Úgy belenyomtunk egy kicsit. Jó. Jó, ha összehúzod a lábad. Egy lábad így van. Oké. Ez jó esik. Hasonlóan kinyújt. Így berakod. Jó. Kérem a kezed. Nem esik. Nem esel le ki. Így maradj. Jó. Kulcsod összeférnek az ujjaidat, és tedd ide oldalra. Jó, szuper. Így fáj valami? Nem. Jó. Nagy levegőt veszel. És kifújod. Ez az. Hallottátok, mekkora trapot? Kifújod a levegőt, lélegzel közben. Szuper. Szuper. Visszafordulsz, óvatosan, nem nyújtod még ki a lábad. Óvatosan. Óvatosan, mert most tud becsípődni. Gyere. Hogy érzed magad? Itt, amit érzek, ez. Ott még maradt egy kicsi, igen? Jó,
De lehajlás. Wow! Megy. Megy. Most el is már valamennyivel. Minden fasza. Meg a nyakam az határozottan. Érzem még, hogy van, de... Nagyszerű. Oké. Jó, hát egyszerűen